És már is megragadom az alkalmat, hogy élünk azzal a lehetőséggel, hogy itt elmondjuk, hogy mit kell rólatok esetleg tudni. Sok szeretettel köszöntöm az érdeklődőket, Gulyási Jár vagyok, az akadémia elnöke. Azt kell tudni, hogy egy éve kezdtük a működésünket, és hát azzal büszkélkedhetünk, hogy elindult szeptembertől már a gyermekszakosztályunk is, jelenleg 3 külön szervezeti egységünk van, a felnőtt szakosztály, a gyermekszakosztály és a Törökszent Miklósi kihelyezett szakosztály. Most ez a 3 egység fog bemutatót tartani az érdeklődőknek. Mit fogunk konkrétan látni? Hát elég sok minden lesz. Lesz formagyakorlat, ami az álló harcot reprezentálja, lesznek gurulások, esések, tompítások, amelyek a jiu-jitsu jellemző mozgásformái, lesz kesztyűs küzdelem, és lesz önvédelem, valamint a végén, hogy lássuk, hogy ezek a technikák élesben hogyan működnének, egy töréstechnikai bemutatót is látunk. Na hát akkor fogjunk hozzá a sportágválasztó színpadán, tehát a Jászsági Harcművészeti Akadémia. Figyelj! Bevonulás! Sok szeretettel köszöntöm az érdeklődőket, ismét elmondom, hogy Gulyási Jár vagyok, az akadémia elnöke. Láthatjuk, az első sorban elhelyezkedik a gyermekszakosztályunk kiváló pár tagja. Büszkén mondhatjuk, hogy szeptemberben kezdték ugyancsak a tevékenységet, de már is több magyar bajnokunk van. Második sorban a felnőtt szakosztályunkat reprezentálják a fiatalok, és végül, de nem utolsó sorban, a Törökszent Miklósi kihelyezett szakosztályunk, akikkel szintén egy éve kezdtük a működést. Láthatják a tisztelt nézők, hogy a rövid működés ellenére egy év tanulással milyen messzire lehet eljutni a jiu-jitsuban, illetve a kempo-ban. Mi magunk a vegyes összetett harcászati stílusokban vagyunk járatosak. Gyakorlatilag itt a kickbox, a karate elemeken túl vannak a judo, aikido mozgásformák is. Hát bátran ajánlhatom olyanoknak is, akik nem akarnak versenyszerűen sportolni, csak szeretnék elsajátítani azt, hogy hogyan lehet balesetmentesen egy esetleges lökést, egy bicikliről való elesést túlélni. Erre már volt példa a sporttársaink életében. Barát, tessék levonulni. Először bemutatjuk számolásra, ők már nyilván élesebben, erőteljesebb mozdulatokkal mutatják be. Figyelem! Ré. MP és forma gyakorlat. Jime. Hücs. Hü. Szan. Si. Go. Hücs. Hü. Szan. Si. Si. Go. Hücs. Hü. Szan. Si. Go! Matte! Matte! Csatarászásról van szó, hanem az első mozdulat a támadót ártalmatlanítja. Pitch! Ezek nagyon hatásos közelharc technikák, 30-50 cm-ről működnek. Utána jön egy köríves kölyökötés fejre. Ettől látjuk, hogy egész biztos, hogy akármilyen kemény a feje, valakinek hátra fog tántorodni. És hogy a szinteket bemutassuk, nyilván nem csak a fejét támadjuk, hanem utána a legérzékenyebb pontra is rátapintunk. Egy kingeri, egy lágyékrugás jön. Szam!
akkor egész biztos, hogy le fog hajolni. Felkínálja az arcát arra, hogy egy egyenes könyökütéssel megkínáljuk. Csügy! Ettől hátra tántorodik, valószínűleg egyet hátra is lép, és befejezésül megköszönjük neki a közreműködést egy könyves könyökütéssel. Go! Azt szoktuk mondani, felállsz, azt szoktuk mondani, hogyha ezt mind túlélte, akkor hátra arc és fussunk, mert akkor nem tudjuk, hogy mi az a technika, amitől ártalmatlan lesz az ellenfél. Ready? Barát. Tiszteletadáshoz felsorakozunk. Ready? Jó. Kétsoros oszlopba fejlődj. Az oktatást ugye azzal szoktuk kezdeni, hogy megtanítjuk nekik a bukfencet. Nagyon sok gyermek van, aki általános iskolából jön, van, aki már felső tagozatos, mégsem tud szabályosan bukfencelni. Ez veszélyt rejt magába, ezért felnőtteknek, gyermekeknek egyaránt meg kell, hogy tanítsuk a előre bukfencet. Egy kör előre bukfenc, dzső. Láthatjuk, hogy milyen simán, szépen gurulnak, tessék mások is. Ez az alapja annak, hogy egy esetleges sportbalesetet is el tudjanak kerülni. Alapszabály, hogy lágyra keményen esünk, kemény felületre pedig lágyra esünk. Ebből az előre bukfencből van hátra bukfenc is, de azt most nem mutatjuk be, hanem az előre bukfenc az alapja egy aikido, judóban és a jiu-jitsuban, valamint a kempóban ismert előre gurulásnak. Láthatjuk, hogy a kezüket maguk előtt tartva gyakorlatilag kört formálnak, és a kör külső területén fordulnak át. Látjuk, egy kört formál a testük. Ez az, ami miatt nem esnek egyenesen a talajra, ami miatt egy esetleges baleset is szépen, sérülésmentesen megúszik. Van, amikor hátra kell gurulni, mert meglöktek minket, vagy úgy adódik, egyelőre nem lökünk, a sima hátragurulás. Jimmy? Nézzük meg, kezükkel segítenek, szépen átveszik, és anélkül, hogy balesetet szenvednének, ezen a kemény felületen is el tudnak gurulni. Egy esetleges utcai konfliktus esetében, vagy csak véletlenül, brahiból meglökjük az embert, akkor könnyen előfordulhat, hogy hátra úgy kell gurulni, ahogy meglöktük. Tessék, hátrafordulni. Győ. Van, amikor túl kemény a felület, arra nem érdemes esni, tompítani, hanem csak simán lesodródunk és nagy felületet mutatunk, mert ha valaki kipróbálja, megnyomja a mellkasát egy ujjal, az fájdalmas lehet. Ennyire megnyomom, akkor nagyon nehéz úgy fájdalmat okozni. Ugyanez az elve az esésnek is, minél nagyobb felület találkozzon egyszerre a talajjal. Jó, oldalra lesodródás. Jimmy. Láthatjuk, hogy a láb, a hát és a teljes karfelület egyszerre fekszik fel. Tessék. Szabályosan. Ez azért is fontos, mert aki sportolni akar, annak arra kell törekedni, ha meg is dobják a szőnyegen, akkor ezekre a felületekre essen. Van, amikor nincs időnk kidogorulni, nincs lehetőségünk, hiszen mondjuk egy fal van előttünk, akkor nagyon egyszerű, sülyeztjük a testsúlyunkat, és előre úgy szoktuk tanítani a gyerekeknek, hogy lepkefogás, előre tompítjuk az zuhanást. Lepkefogás. Láthatjuk, hogy mint egy laprugó a gépkocsikban úgy működik a testük, két felületen kapaszkodik, és ezek a fiatalok szeptember óta
tanulják ezt az esést. Én úgy gondolom, hogy elég jó szintre sikerült nekik eljutni. Hát van, aki tavaly óta, de ő rajta látszik is, hogy még jártas. Jó. Tiszteletadáshoz társadalkozni. Mindig vigyázunk egymásra. Kérem a Törökszent Miklósiakat, hogy dobjanak föl. A Törökszent Miklósi szakosztályunkra is nagyon büszkék vagyunk. Sári György vezetésével működik a szakosztály. Rendszeresen járunk le oktatni. Ők most bemutatják, hogy a sportszerű része hogyan működik ennek a jiu-jitsunak. Jiu-jitsu küzdelmet fognak bemutatni megállás nélkül. Köszönöm! Jimmy! Mindemellett földön is megtalálható gyakorlatilag itt egy gyönyörű Jujigatame, magyarul karfeszítés, karkiülést láthatunk. Gyuritól látjuk, hogy egyenes rugás, köríves rugás, kesztyűs támadások. Ehhez bizony nagyon sokat kell gyakorolni, hogy az ember ilyen szinten tudja. És az állóharcból nagyon könnyen lehet egy földrevitel, az elsősorban a kevert harcászatokra jellemző, az MMA-ra, a kempóra és a jiu-jitsura. Látjuk, hogy nem áll meg a harc a földön sem, oda-oda veszünk. Jó, lekopogta, amikor lekopogja az ellenfél, akkor véget ér a küzdelem. Természetesen vigyázunk egymás testi épségére, csak fokozatos fejlődés eredményeként lehet eljutni versenyezni. Csak akit úgy érezzük, hogy pszichikailag, fizikailag fel van készülve, csak az mutathat be ilyen gyakorlatot. Hadd büszkélkedjek, hogy a Törökszent Miklósi szakosztály a grappling, azaz ilyen szabad birkózáson is indul, kiváló eredményekkel, magyar bajnokságon is, és ami nagyon-nagyon fontos, egy harcászatban a tisztelet, az alázat, a szorgalom és a hozzáállás abszolút meg. Jó! Jame! Matte! Hey?
Látjuk, hogy a tisztelet már beléjük van nevelve kiskoruktól. Mi? Jimmy. Ismerem az órástársam. Hát én is ismerem. Gyere előre! Mi? Barát? Ott, vannak a gyerekünk, jó, vannak a... Csime! Mi? Megkérem Kátai mestert, hogy vezesse a mérkőzést. Nyilván ez egy bemutató jellegű. Köszönsz egymásnak! Láthatjuk, hogy egy földre vitelt követően egy leszorítás próbált a piros versenyző, amely nem sikerült, abból kifordult, és egy karfeszítéssel menekülést követően eldöntötte a mérkőzést a fekete ruhás versenyző. Bemutatót Szakár István és Debreceni Gábor szolgáltatja nekünk, az előzőt Karsai Sándor és Sári György mutatta be. Most István van felül, Gábor kontrázott, látjuk, nézzük a lábmunkát, nagyon fontos, itt csak azt hiszik, hogy erőlködnek, közben pedig centiméterről centiméterre, milliméterről milliméterre próbálják mozgatni egymást, megbontani a másik figyelmét, lábbal is dolgoznak, kézzel is, és az egész súlypontjukkal. Ez egy nagyon összetett mozgásforma. Ebben most nincsenek benne az ütések, rugások, csak a földrevitelek, ez egy grappling jellegű küzdelem, de el lehet képzelni, amikor ebből lehet ütni a földön a másik testét, hogy milyen kemény tud lenni. Egy gyönyörű lábfeszítés mutatott be István. Gyönyörű, nagy külső horogdobás, Oszotó Gari a japán neve, és most egy Kesagatamébe fordult át Gábor, lent tartja piros ruhás a lábával kontrázott, átfordította a helyzetet, visszament, és most ő kerekedett felül, mindig a felül lévőt, és egy karfeszítésbe fejeződött be a küzdelem. Meghajlás közönségnek is. Nem akarunk túl van, amikor ugye kivonulunk, akkor nagyon sok törést bemutatunk, most csak ízelítőt tanulunk a törésből. Gyakorlatilag meg lehet nézni, hogy egy tinédzser fiú pár hónap edzés után veszi a bátorságot és megkövegy egy kőkemény anyagnak. Bató Zoltán fog törni kalapácsütéssel, és meg lehet látni, hogy az évek során hova lehet fejlődni, én pedig már betonlapot fogok törni. Ez egyébként a kempó stílusban követelmény, csak az kap fekete övet, aki töréstechnikai bemutatót is reprezentál, és
erősen ajánlott, szinte kötelező a betontörése. Jó, Zolika, akkor gratulálok, nagyon szép törés volt. Bevonulás! És most megmutatjuk, hogy hogy szoktuk kezdeni és befejezni az edzést. Elsőként tiszteletet adunk a rangidős mesternek. Tiszteletadás a jelenlévőknek. Otagani! Hey! És egy harci üdvözlés kempós módra. Nagy piájéval. Otagani! Arra át. Tessék levonulni. Köszönjük a figyelmet. Várunk mindenkit az edzéseinken. Gyermekedzéssel kezdünk keddenként 15 órakor, csütörtökön 17 órakor, csütörtökön 18 órakor, felnőtt edzés pedig 19:30-kor kezdődik a Klapka tornatermében. Javasolom megtekinteni a weboldalunkat, a www.jászharcos.hu-t, rengeteg adatinformáció fent van, szeptembertől pedig kezdjük, hiszen elértünk oda, hogy versenyzőink vannak, külön versenyzőknek szóló edzést fogunk tartani, úgyhogy várjuk a baráti stílusok versenyzőit is és közös sparringra. Engedjék meg, hogy elbúcsúzzak.